Egy 4 éves nem érdemel ugyanolyan figyelmet. Pedig kevesebbe kerül, mint gondolná. Olajcsere akár 9.990 forintért a Serviznék Plus programban. Részletek a résztvevő Opel márka szervizekben. Opel. Wir leben Autos. Több évtizedes tapasztalat, gazdag referencia, kivételes géppark, akár extrém bontásokhoz is. Bontás az építés szolgálatában. Landbau Kft. Nevem senki. Azért érdemes odafigyelni rám. Az ország bármely pontján is jár, keresse, vegye, olvassa. Pártoktól, bankoktól független szókimondó heti lap. Nevem senki. A Dino Sporthíradó szakmai partnere, a Magyar Taekwondo Szövetség támogatója, a KVON. Sportosat. Híradónk vendégei Érdi Tibor, egykori sokszoros magyar bajnok rali versenyző, az Érdi Team csapat főnöke, valamint fia a csapat pilótája, az Európa-bajnoki bronzérmes Érdi Tibor. Szervusztok! Hát két Érdi együtt, egy stúdióban. Olyan sokat nem láttalak így benneteket így együtt, egymás mellett. Még kocsiban sem. Tulajdonképpen 26 éves pályafutásomat befejezve próbálom kerülni a médiát. Voltam én éppen eleget. Én azt gondolom, aki kíváncsi rám, azért az megtalál ilyen-olyan formába. Ezt a szerepet azt gondolom átadtam a fiataloknak. Ugye nem titok, nemrégen ünnepelted a 60. születésnapodat. Volt egy-két meglepetés, és a meglepetések között volt olyan is, ami azért érinti a 26 éves sportpályafutásodat. Nem is akárhogyan, de majd ezt elmondod. Tulajdonképpen nem én ünnepeltem, hanem ünnepeltették velem, mint utólag kiderült. Én kértem a családot, hogy én szerepeltem én eleget. Én szeretném ezt a családi körbe, ezt a 60. Egy szűk családi körbe, ez is volt megbeszélve. És hát aztán ebből lett egy sztori, hát meg volt beszélve, hogy a Mátyás étteremben találkozik a család. Ugye van a Tibi, a külön családi életet él, a lányom szintén. Mi is, tehát gyakorlatilag három felől kellett volna érkeznünk a helyszínre, és telefonál a Tibi, hogy lerobbant az autó, hogy szaladjak el érte, és akkor húzzam be. Hát mondom, ez pont abban, mondom, Tibi, most a kocsi, mi baj van. Szó, oda megyek, és gyakorlatilag észre se vettem azt, hogy egy szállodának a haljába, vagy az előterébe, a 40-en, nagyjából 40 igazi régi barátaink, akikkel együtt tudtam tölteni az éveimet. Mondta Tibi, azt mondja, Anita ott van a túloldalon a kislánnyal. Hát mondom, miért nem jön, menjünk, hát elkésünk. És még akkor se esett le, úgyhogy tényleg abszolút meglepetés volt. Hát gyakorlatilag innentől az események már automatikusan folytatódtak, úgyhogy nagy öröm volt számomra, hogy a régi magot meghívta a feleségem, és le a kalappal. Ez annyira megviselt téged jó értelemben, hogy a 13 évet tett fogadalmadat is meg fogod szegni. Igen, gyakorlatilag én, ezt kétféleképpen lehet csinálni, ezt az autósportot, és ezt azt gondoltam, hogy én 26 évet tudtam versenyezni nagyon-nagyon szerencsés időszakban, hisz a top VRC-k időszakában, a nagy VRC-k időszakában, a 2000-es VRC-k időszakában tudtam versenyezni. Sőt, úgy tudtam befejezni a pályafutásomat, hogy a két utolsó versenyt 2002-ben, mikor tudtam azt, hogy nagyjából ennyi volt a lehetőségünk. Egy Mecsek rallit és egy Zemplén rallit abszolútban tudtunk nyerni. Nem titok, nem elfáradtam, hanem egyszerűen 2002-ről 2003-ban azokat a büdzsé összegeket, amit össze kellett volna tudni szedni akkoriban, gyakorlatilag akár matekba is mondható, akkor kellett volna 60 millió forint az autóhoz 2003-ra. 40 millió forint alá volt írva. És azt mondtam, hogy nem tehetem meg azokkal a szponzorokkal,
akikkel idáig eljutottam, és hiába nyertem a versenyeket. Hosszú éveken keresztül a top 3-ba benne voltam, nyertem futamokat, tehát, és azt mondtam, hogy ezt nem tehetem meg azokkal a támogatókkal, hogy évközben elfogy a pénz, és azt mondjam, hogy ennyi volt. Hogy nincs pénze a szponzoraimnak, pedig van, ennyi volt. És ma azt gondolom, hogy nagyon fontos üzenet a fiataloknak és a ma versenyzőknek, hogy addig versenyezzenek, ameddig jól esik. Mert ha már fáj, akkor az nem jó. És hát én nekem eljött az a pillanat, amikor azt mondtam, hogy akkor ezt köszönöm szépen, nem írom alá, és befejeztem. Akkor eldöntöttem, hogy akkor ezt egyféleképpen lehet, hogy letettük. Igen. És ez 13 éve. Amit úgy fogalmaz, hogy többet nem vezetek versenyautót. Így szólt a fogadalmat, hivatalosan szó szerint idézve. Na most ezt meg fogod szegni. Hát tulajdonképpen ez se az én indítatásom, de azt mondtam, hogy ha egy ilyen kihívás és a környezetem ezt összerakja. Nagyon sok szép jó autón volt az elmúlt 26 évben, ameddig versenyeztem, de a legtöbbet mindenki a Toyota GT4-t emlegette. Uh-huh. És hát ez az autó van kiszemelve a rally legendre, és hát ezt nem én, hanem kényszerítve vagyok, csak hagyom magam. És azt gondolom, hogy ezt a lehetőséget még megadom magamnak. Még igazándiból nem tudom, hogy kivel. Hogy a tehát volt pontosan lesz egy verseny, október hanyadikán? Október, talán ezt meg tudom mutatni, elfogadott a verseny rendezője. Gyakorlatilag október... Várj, elfogadott, tehát akárkik nem indulhatnak ezen a versenyt, tegyük hozzá. Gyakorlatilag bejelentkeztünk, és örömmel várnak. Tehát tudják a történetemet, tudják a múltat, és hát gyakorlatilag erről szól. Tehát október 8-11. Így van, tehát meglátjuk. Megváltani a világot nem fogom, de nem feltett. És milyen autóval fogsz versenyezni? Nem feltett kézzel fogunk menni. Hát gyakorlatilag egy Toyota GT4 a legutolsó fejlesztésű motorral, egy Lexus motoros hokrendszerrel, aki ért a Toyotához, az tudja, hogy ez mit jelent. Ez akkoriban a Toyotának az a fajta GT4 változata volt, amiből aztán az első VRC lett az úgymond Corolla. Ki lesz a navigátor? Hát ez még nincs eldöntve. Ezt nekem is át kell gondoljam, hogy kivel gondolom menjek. A régiek közül szeretnél valakit gyakorlatilag, gyakorlatilag a Varga Pisti az, akivel 13 évet együtt versenyeztünk. Én azt gondolom, hogy ebbe a gondolatba ő is benne van. Itt van a Tibinek a navigátorai, aki közül lehet választani. Én azt gondolom, ennek még nem jött el az ideje, hogy eldöntsem. Minden esetre az autó az Belgiumból lesz, egy belga kapcsolaton keresztül. Biztos, hogy Belgiumban előtte valahol egy teszt az lesz. Izgulsz? És az már az. Izgulsz, hogy mi lesz a verseny? Hogy fogsz muzsikálni? Én azt gondolom, aki megtanult biciklizni, az már nem esik el a biciklivel feltétlen. Tehát, attól még izgulhat? Nem. Nem. Tehát ez akkor, amikor az ember fölteszi a sisakot, fölhúzza a kesztyűt, ez az érzés, ezt nem vártam. Meg most se várom, de oda fogok jutni. Tehát, és megpróbálok megfelelni. Tehát megváltani a világot már biztos, hogy nem tudom, de jó érzés lesz olyan nagymúltú világbajnok piloták között versenyezni, legalábbis a feelingjét érezni. Ez gyakorlatilag nem is feltétlen az eredményről szól, hanem persze, a látványról. Azt nagyjából garantálom. Majd visszatérünk októberbe, jó? Hogy okay. Mi volt, hogy volt, hogy zajlott ez a verseny. Megváltani világot nem fogod, és a fiad meg fogja váltani a világot. Ugye most is volt két versenyen, sajnos mind a kettőn idő előtt kiestél? Igen. Ugye? Mi jó történt? Az első EB szereplésünk, ami a sorozatban már a harmadik volt a mezőnynek. Idén az első olyan verseny volt, ami
ami új szabályok keretein belül versenyeztünk. A FIA döntött egyet, és a széria autókat engedte csak. A mi autónk az nem széria volt, úgyhogy vissza kellett fejlesztenünk, és ennek tükrében gyakorlatilag minden új volt ezen a versenyen. A navigátorom is, az autó is, és hát gyakorlatilag az autóval nem mentünk a versenyt megelőzően. Egy tesztversenyt akkor működött minden. Kint a versenyen nagyon sok technikai akadályba ütköztünk, amit megugrottunk, de az autó az nem volt 100%-os. Ennek ellenére negyedik helyen álltunk a versenyen, amikor a technika ördöge megmakacsolta magát, és a váltónk gyakorlatilag tönkrement. Úgyhogy a második napján a versenynek a felénél kellett kiállnunk egy jó helyről. Egy kicsit a csapat összezuhant ez miatt, hogy egy új autókatrész, ami az autó belekerült a verseny megelőzően, tönkre tud menni. Uh-huh. Sajnos ez a technikai sport, de emelt fővel jöttünk el. Viszont a holland csapattal, akivel szorosan együtt működve fejlesszük az autót, útba esett hazafele a versenyautónak, és ott hagytuk további fejlesztésekre, illetve hogy az autó kiforja önmagát, és tényleg az legyen versenyképes, aminek kell legyen. Ezt ott kint orvosolták azokat a technikai malőröket, ami volt kint Írországban, és egy holland sprint versenyre beneveztek minket, és ott tudtuk kint tesztelni az autót, hogy végül is gyakorlatilag milyennek kellett volna lennie Írországban. És hogy A teszt az jól sikerült, az autó az szenzációs lett, kifordult önmagából, megjött az ereje. Uh-huh. A hajtásrendszer, amit a holland csapat kiépített alá, nagyon-nagyon jól sikerült. Versenyképesek voltunk az ellenfelekkel, gyakorlatilag a kategória másodikok helyen voltunk, illetve az összetett negyedik helyen álltunk, amíg versenyeztünk. Olyan a másik két autó állt előttünk, ami az EB sorozatban nem szerepel, tehát nem fogunk velük találkozni, így összetettben én úgy könyvelem, hogy a második helyen tudtunk állni, és sajnos egy vezetés technikai hibát vétettem, és az előző, tehát ugyanott másodszor mentünk el ugyanabban a kanyarban, az előző kanyar előző körben az a kanyar jól sikerült, viszont egy sebességi fokozattal lejjebb, mint ahogy kellett volna egy utólag a videón. A következő körben megpróbáltam egy sebességi fokozattal följebb, de az már sok volt, és sajnos egy picit a hátulját összetörtük, ami nem jött jókor, sajnos, de összességében a versenyt a törés eltekintve pozitívan. Így akkor végés lett ott a versenynek? Gyakorlatilag ki kellett állnunk, igen, mert elhagytuk az egyik hátsó kereket. Csapatfőnök hogy fogadta? Hát én azt gondolom, hogy ezt sosem lehet jól fogadni, főleg, hogyha egy jó helyről esik ki az ember. Nem lettem megdicsérve. Szomorú voltál? Hát nézd, technikai sport. Én azt gondolom, hogy sokkal fontosabb volt az, hogy ez a csapat, akivel dolgozunk, belátta a hibájukat, és szó szerint kényszerített egy versenyre, hogy bebizonyítsák azt, hogy ez az autó az, ami. És az, hogy most ez a megtörtént, ez a úgymond kis baleset, én azt gondolom a pozitív értékelésbe, nekem nagyon szimpatikus volt az autó. Persze nem öröm az, hogy az autó összetört, de gyakorlatilag nem az EB-n történt, és azt gondolom, hogy mindenféleképpen pozitív az a teljesítmény, amit a Tibi ott elsőre, azok a körülmények között, ami ott van, mert azért azt tudni kell, hogy a semmihez nem hasonlítható volt ez a holland teszt, mint sem
arra, hogy megismerje az autó mozgását, hisz homokos pályáról aszfaltra föl, Murván, az slick gumikkal, ráadásul a Tibi az Európa bajnokságnak megfelelő gumiabroncsokkal, nem azokkal az abroncsokkal ment, amit ideálisabb lett volna a versenyre, pont azért, hogy azt a körülményt próbáljuk imitálni, ami az Európa bajnokságon fog használni. Tehát ezeket, hogyha én mind összerakom, azt gondolom nagyon pozitív lett a teszt, és hát dolgozunk azon, hogy Belgiumba visszatérve lesz a következő verseny, ahol az gyakor, már EB futam? Ami az EB futam, és gyakorlatilag tavaly ott abszolút kategóriában a harmadik lett, és ott biztosította be az évvégi eredményt, hát erre koncentrálunk nagyon, úgyhogy tulajdonképpen ez lobog a szemünk előtt. Mikor lesz a verseny? Mennyi időtök van felkészülni? Másfél hónap van még, úgyhogy tulajdonképpen az autót azt úgymond 100%-os top állapotban egy kinti tesztel, tehát minden lehetőséget megadunk annak a érdekében, hogy ez a következő EB futamon ezt az átépített autót, mert azért ez elég komoly munkát, energiát, pénzt töltünk bele, hogy ez az legyen, aminek lenni igen. kell. Én úgy gondolom, hogy várható a jó eredmény. Kanyarodjunk vissza a beszélgetésünk elejéhez, ahol mondtam, hogy még autóban sem ültetek olyan sűrűn, így egymás mellett versenyautóban. Vagy rosszul tudom? Hát tulajdonképpen, hogyha engem kérdezel, talán a Tibi mellett, én nem tudom, hogy egyáltalán ültem, mert a Tibi ült mellettem. Uh-huh. Két ízbe, még a Mazda időszakban, amikor azt mondta, hogy nem fordul ez a Mazda az aszfalton. Mondom, Tibi, ne vicceljél. Mondom, gyere, ülj be mellém, megmutatom. Hát azt mondja, apa, ezt így nem lehet. Hát mondom, Tibi, ez csak így lehet. És a következő aszfalt versenyeken természetesen működött. Utána ugyanez megtörtént a Murván. Szintén beült mellém, és megmutattam akkoriban a Mazdába, hogy körülbelül, hogy képzelem el, hogy kell neki. Azt mondja, hát ezt így biztos nem lehet. És aztán ezek a biztosak átmentek, de gyakorlatilag nekem elég, hogyha megnézek egy filmet, és el tudok mondani. Nem kell beülnöd mellé? Nem. Nem is akartál soha? Nem. Tehát azzal nem segítesz. Nem. Én meggyőződésem azokat a felvételeket, amiket látok, és amit el tudok mondani róla, hogy mit látok. És hogyha azt fogadja, akkor annak meg kell tudni történni, és általában meg is történik. Igaz utólag, igaz nem vallja be, de megtörténnek, és azt gondolom, hogy nem kell szégyenkezni a pillanatokért. Tehát a versenysportban sok minden benne van. Egy fontos dolgot elmondtam a kezdetek kezdetén, hogy a versenyre a lehetőséget, ameddig tudom, megpróbáljuk megteremteni, de nem celebnek versenyez. Ha úgy gondolja, hogy celebként versenyez, akkor hagyja. Mire gondolsz? Arra gondolok, hogy ma nagyon celebes világot élünk, és gyakorlatilag az autosportban is ugyanez ez a dolog megvan, hogy teletömni minden áron, mindenféle szinten a médiát, és még az se baj, hogyha az eredmények nem egészen azok. Én csak azt, mindent bevállalni, mindent a média, bevállalni média. Tehát én azt gondolom, hogy a ritkább kiemelkedő eredmény az sokkal-sokkal inkább ér valamit per befele. Aki meg figyelemmel kíséri a egyes csapatoknak az eredményét, Azt, aki akarja, az látja. Tehát, hogyha most azt mondom, hogy az Európa-bajnoki harmadik hely, és mi nem tettünk meg mindent azért, hogy minden áron ezt a világba kürtöljük, hogy ez a teljesítmény, ez a nemzetközi porondon is elismert. Ide haza ez a maga módján megpróbáltuk a médiában hírként betenni, elkönyveltük magunknak, büszkék vagyunk arra, hogy a família, most már 40 éve az autósportban benne vagyunk, és tudjuk csinálni, köszönhető az eredményeknek,
és köszönhető azoknak a támogatóknak, akik együtt élnek és segítik ezt a sportot számunkra. Mikor derült ki, hogy a fiad versenyezni akar? Jézusom. Hát 16 éves korában még azt gondoltam, sakkozó lesz, mert annyira nem. Igen? Annyira nem foglalkozott az autósporttal. Nem is akart beülni az autódba se, nem. Semmi? Azért, előttem tudomásom szerint nem. Gyakorlatilag... Nem lehet, hogy az édesanyja próbálta 17 óvni? Éves. Nem. Hogy nehogy megcsapjult is a benzingőz? Nem, abszolút nem. Tehát szabad világot élt. De ezt a sakkot, ezt átvitt értelemben. Persze, értem én. Gyakorlatilag 17 éves korára azt mondta, hogy ő szeretné letenni a jogosítványt. Hát októberi a Tibi. És hát 17 éves korára írd és mond, letette a jogosítványt. És tudni kell, hogy karácsonykor általában én a familiának nem vagánykodni szeretnék, de a fa alá én általában sok hülyeséget nem teszek. Mindig egy-egy aranyláncot, vagy egy gyűrűt, valamit kaptak, amire azt mondtam, maradandó. Tehát nem vettem zoknit nem vettem meg tréningbe. Egy-egy, de ez falsúlyos. És hát ebben az évjáratokban éppen ez volt. És hát gyakorlatilag mondtam, Tibi, neked az ajándékod oda át van a műhelybe. Átmegyünk a műhelybe, és a Tibi húzgálja a fiókokat, keresi az ajándékot, és gyakorlatilag egy állásban bent állt, vettem egy zsigulit. Egy kockalámpás zsigulit, és nem vettem. Miért nem kereklámpás? Csak azért, mert annak idén kereklámpással kezdte, csak... Valahogy akkor spontán, tehát ez egy olyan spontán döntés volt egyik pillanatról a másikra, és itt van a karácsony. Tehát ez, mint amikor a karácsony ajándékot az ember az utolsó pillanatban, és ez lett belőle, innentől elkezdett szlalomozni, a ladaskódat találkozóról hozta a kupákat. Tibi, ez hogy volt? Mikor döntötted el, hogy versenyezni is akarsz? Mert jó volt az autó, meg van jogsíd, oké, ez egy dolog. Valahogy a jogosítvánnyal, meg az első méterekkel, amit elvezettem az utcán, úgy megcsapott a kormányon a kezembe, a gázpedált tövig lehet nyomni, és jó, ez egy dolog, így jött ez az érzés. Érezted, hogy jóba vagy a kocsival, technikával? Volt bennem egy bizonyítási vágy is, hogy ha ilyen családba születtem, akkor és fiú is vagy, vagyok, jogosítványom is van, tudom forgatni a kormányt, akkor miért ne próbáljam meg. És gyakorlatilag az első versenyig nem sokat kellett várni, mert márciusban egy versenyző elkezdett egy sorozatot csinálni, a Radó Pisti, és ennek az első állomása márciusban volt vidéken, de akkoriban márciusban még hó volt, és gyakorlatilag egy múrvás körversenyen kellett volna elindulni, viszont nem voltak megfelelők a körülmények, és nem engedett el rajtolni, hogy ez nem így kéne elkezdeni rögtön egy ilyen... Beleszólt az apa, szigorú. Tető közepéig sárosan kijönni, és... A következő versenyen már elindultam, ami Pesten volt, és gyakorlatilag kisebb-nagyobb sikerekkel belerázódtam. Tetszett az, tehát gyakorlatilag rögtön az első pillanattól megtetszett a dolog. És első pillanattól kezdve mindegyik versenyen ott voltál? Gyakorlatilag igen, de én egyetlen egyszer se ültem mellette. És jó, de ott voltál, tehát kísérted, ott voltál mindig akkor. Gyakorlatilag amennyire tudtam, mert azért itt a fedés az megvolt, az én pályafutásom akkor azért még ment. Igen, és akkor... És akkor sem akartál beülni, mikor a fedés még megvolt? Én ültem mellette, de már akkor megvolt az érzés, hogy nem érzem jól magam a jobb oldalon. Rosszul is voltam tőle. Tehát csak a kormány oldal jó. A mai napig nem tudok jobb oldalra beülni bárki mellé, mert egyszerűen rosszul vagyok. Tehát egy az, hogy nem feltétlen bízom meg a másikban, aki mellé beülök, de azt gondolom, hogy ez egy természetes dolog. Mikor kezdted el menedzselni úgy a fiadat, hogy azt mondd, hogy
komolyan felépítve, és épp ezért úgy kiválasztva a versenyeket is ennek megfelelően. Tehát mikor láttad azt, hogy érdemes energiát fektetni, akár csak ilyen szinten is, hogy most akkor szelektáljuk, hogy hol indul el, és stb. Hát, stb. Gyakorlatilag ez a Zsiguli, ez egy széria kockalámpás Zsiguli volt, és én ezek után azt láttam, hogy gyakorlatilag megvan a készsége arra, hogy ezt a sportot, ezt az alapjaitól kezdve tudja művelni. És talán a következő évre megkérdeztem tőle, hogy Tibi, ezzel az autósporttal mik a terveid, mire gondolsz? Szeretné a versenyezni? És ő azt mondta, igen. Mondtam, jó Tibi, akkor ennek két lehetősége van. Ezt az autót eladjuk, kapsz egy versenyautót, uh-huh. egy másik versenyautót, de akkor az utcán egyelőre nem közlekedsz. Azt mondta, jó. Így? Meddig volt autó nélkül? Hát gyakorlatilag éltem a diákok életét, felszálltam a buszra, a metróra, és A-ból B-be elközlekedtem a BKV-val. Viszont a szívem az mindig is húzott a kocsiba. Hát nem tudom, egy-másfél évig biztos. Nem rágtad a apa fülét, hogy... Hát akkor ez egy lehetőség volt, hogy versenyezem, és hogyha ez volt ez az ára, akkor ez én legyen. Ezt bevállaltam. Aha. Egy miskolci versenyzőnek a grupeás ladáját vettük meg, eladtuk a szériát, hozzátettem még egyszer. Igen. És gyakorlatilag, ugye mivel a szakmája, elég megbízhatóan dolgozott, fiatalon faragta az autót, a szellemi dolgokat és a pénzügyi hátteret bizonyos határok között, mert a határokat azért mindig tartottuk, megkapta azokat a lehetőségeket, ami az eredményhez vezet. Tehát gondolok itt arra, hogy ez a Zsiguli aztán kapott egy 1600-as Weber-es motort, és kapott egy, akkoriban én nekem a Mazda ment, megkapta a Zsiguli akkoriban a Mazdának az első fékét. Uh-huh. Megkapta az, a gumikra mindig kényes voltam, hogy fék gumi. Igen. Mondta, hogy az a motor, ez nagyon gyenge, és az Ford Sierra, a Cosworth mögött évvégén abszolút második lett a rally túrában. Szóval azért ez úgy szépen kialakult, és aztán jöttek a Mazdás évek. Tehát, és hát gyakorlatilag a magyarországi pályafutása az a VRC-knél befejeződött, amikor eltörölték itthon a VRC-ket, közben én abba hagytam a versenyzést, és azt mondtam, hogy ez az N csoport, ami Magyarországon van, ebbe nem szállunk bele, és hát aztán innen vezetett az egyenes út az Európa-bajnokság felé, illetve a világbajnokságon mentünk 3 évet. És meddig lesz így? Mikor fogtok újra a magyar bajnokságba is bekapcsolni? Én azt látom, hogy talán tisztul a magyar bajnokság azzal, hogy az R5-ös autók talán elérhető távban vannak. Az N csoport ugye nem számít már az N csoportnak az ellenőrzése, az talán egy kicsit kezd egy kicsit szorosabb lenni, hisz azért nem vállaltuk, mert akkoriban azt mondtam, hogy ebbe az N csoportban nem szállunk bele. Én nem tartom kizártnak, hogy egy-két év múlva vissza lehet ide térni egy felső kategóriába, az R5-ös kategóriába, mert azok a szabályok adottak, azok az autók fix műszaki paraméterekkel rendelkeznek, és talán úgymond az N-es autóknál gyorsabbak, tehát úgymond az N-es autónak az a fajta vagányság időszaka, hogy megelőzte a többit, talán elmúlik, és ezt jó hiszeműleg, jó gondolattal talán vissza lehet térni. Időn sajnos lejárt, zárásként egy utolsó kérdés. Mikor leszel úgymond elégedett a fiat teljesítményével? Mit kell ahhoz elérnie? Vagy már elérte ezzel az EB bronzéremmel, és most már azt mondod, hogy bármikor abba hagyhatja, elégedett vagy, tehát kifutott az, hogy benne van, vagy mit vársz tőle? Annyit azért tudni kell, hogy ugye családot alapított 4 hónapos unokánk van. Igen. Minden évben megkérdezem, évelején, évvégén, hogy Tibi, elkezdjük az újabb évet?
ameddig ő azt mondja, hogy igen, addig én megpróbálom ezt, ennek a feltételeit. Nálam megfelel. Uh-huh. Nálam megfelel a problémákkal, a munkákkal, a kínnal együtt. Ez az életünk. Uh-huh. Tibi, akkor nincs is teher most már rajtad. De nincs, de van. Nincs, de van. Tehát azért... Na most az EB bronz után, most már jöhetne egy ezüst. Jön. Én azt gondolom, hogy az eredmény bennünk van. Technikai sport. Tehát nem csak rajtunk múlik. Mi képesek vagyunk rá. Össze kell rakni egy olyan csomagot, ami lehetőséget ad arra, hogy ezt meg is tudjuk csinálni. Bízunk benne, hogy hamarosan eljön. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek. Mi is köszönjük. Köszönjük. Sziasztok. További sportosat.